Jó estét mindenkinek, hogy érzitek magatokat ma? Yes, good. Okay, well, I see a lot of people from yesterday. Sok embert látok a tegnapi napról. Welcome back. Üdvözlünk újra itt. And some people are new. So if you're new, first time, please raise your hand. Az újak emeljék fel a kezüket. Okay, good. Nagyon jó. So for those who are new, I would like to introduce myself. I'm Ashirvad. I'm from Brazil. Az újak számára bemutatkozom, Ashirvadnak hívnak, Brazíliából jöttem. And I'm very happy to be here. I've been invited by my friends in the Sri Chinmoy Center here in Budapest. Nagyon örülök, hogy itt lehetek. A budapesti Sri Chinmoy Centerbeli barátaim hívtak meg engem. So we have tonight and we have two more sessions, Thursday and Friday. Itt áll előttünk ez a mai este, és még van két további alkalom, csütörtökön és pénteken. So if you like what you saw tonight, please come back on Thursday and Friday because we're going to talk about different topics. Tehát ha most jöttél először, akkor elmondjuk, hogy jó lenne, ha visszajönnél csütörtökön és pénteken, ha tetszik a mai nap, mert újabb témákról lesz szó. Yesterday we talked a lot about how to start your meditation. Legutóbb elég sokat beszéltünk arról, hogy hogyan is kezdjük el a meditációt. And we also had something to do at home. És volt egy kis házi feladat is. The homework. A házi feladat otthonra. Okay, so now comes the time of truth. Who did the homework? Ki végezte el a házi feladatot? Ez az igazság pillanata, jelentkezzetek. Let's see, raise your hand if you did the homework. You did the meditation at home. Wow, very good. Excellent. Very good. Nagyon jó. So what did you feel? Was it easy? Was it difficult? Milyen érzésetek volt? Könnyű volt? Nehéz volt csinálni? So. Who had a good meditation? Was very good. Kinek volt jó meditációja? Okay, 1, 2, 3. Okay, very good. Who had a so-so meditation? Kinek a közepes? Okay, 1, 2, 3, 4. And who had a bad meditation? Kinek volt rossz a meditációja? Kinek nem ment? Okay, no one raised their hand, but I think some people are lying. Senki nem jelentkezett, hogy valaki biztos hazudik, mert ennél többen jelentkeztetek, hogy hányan csináltátok a gyakorlatot. And it's normal to have a bad meditation the first time you try. Teljesen normális eset, hogy amikor először próbálkozol, akkor nem sikerül a meditációt. Because it's something new, it's something that you haven't done before, so sometimes it doesn't work in the first time you do it. Mert ez ugye valami új dolog, amit korábban nem csináltál, úgyhogy gyakran előfordul, hogy elsőre nem sikerül. And even if you had a good meditation, maybe you felt it was a little different from what you felt here when we did it together. És még ha jó meditációd is volt, lehet, hogy máshogy érezted magad, mint amikor itt együtt meditáltunk. Once you meditate together in a space like this, it's sometimes easier. Ha így együtt meditálunk egy helyen többen, az van, hogy úgy könnyebb. Because once you meditate in a group, there's much more power, there's much more strength. Mert hogyha a csoportban meditálunk, akkor annak sokkal nagyobb ereje van, sokkal több energiája. So yesterday I was talking about learning to meditate is not just learning the techniques. Tegnap ugye arról is volt szó, hogy ha megtanulunk meditálni, az nem pusztán annyit jelent, hogy megtanuljuk a technikákat. You have to learn how to bring meditation into your life. Hanem azt is meg kell tanulnod, hogy a meditációt hogy hozd be az életedbe. So your life becomes part of meditation. Hogy az életed a meditáció részévé váljon. If you just bring meditation into your life as something that you do once in a blue moon, it doesn't work.
hogyha meditációt csak úgy hozod be az életedbe, mint egy olyan dolgot, amit nagyon ritkán csinálsz, az igazából nem sokat számít. But the goal is to make your life part of meditation. A cél az, hogy az életedet a meditáció részévé tegyed. So even when you're working, when you're driving your car, when you're walking in the street, this is also part of your meditation. Tehát amikor dolgozol, vagy amikor sétálsz az utcán, vagy vezeted az autót, az is legyen a meditációd része. So then at every point in your life, something is happening inside you, which you can say, this is also meditation. Mert ilyen módon az életednek minden pillanatában valami történik benned belül is, valami olyan dolog, amire azt mondhatod, hogy igen, ez is a meditáció. And once you get to that point, everything becomes very easy. És ha el tudsz jutni erre a pontra, innentől minden nagyon könnyű lesz. So this is something that my teacher, who's Sri Chinmoy, in the picture here, this is Sri Chinmoy. Tehát itt a képen látható a tanítom Sri Chinmoy. So he taught us who study from him how to make meditation your life. Your life becomes meditation. És ő azt tanította nekünk, akik ő tanított, hogy hogyan tegyük az életünket meditációvá. So the goal here is to learn how to do it. Of course, we are doing this together. Tehát itt is ez a cél, hogy megtanuljuk, hogy ezt hogy tehetjük, ezt együtt fogjuk tanulni. But to continue in a very, very intense way. De nagyon-nagyon erőteljesen kell ezt majd folytatni. And this is the proposal we make here. It's not just to learn meditation, but to bring spirituality into your day-to-day life. Mert az a javaslatunk, hogy ne csak meditálni tanuljatok meg, hanem a spiritualitást hozzátok be a mindennapi életetekbe. And how to do this? Well, one thing we learned yesterday, we will repeat today also, which is the technique. Az egyik dolog, amit tegnap tanultunk, és ma is át fogjuk ismételni, az a technika. But this is just the beginning. There are actually three things that you need to be successful in this search for spirituality. De ez csak a kezdet. Alapvetően 3 dolog van, amire szükséged van ahhoz, hogy elinduljál a spiritualitásban. And this is something that Buddha was talking to his students. És ez ugyanaz, amit Buddha is tanított a tanítványainak. The first thing, he said, Buddhan Sharanam Gacchami, which means I take refuge in Buddha, in the teacher. Ugye Buddha azt mondta, Buddham Sharanam Gacchami, azaz menedéket keresek Buddhában, azaz a tanítóban. So if you have a good teacher to help you, it's much easier. Tehát, hogyha van egy jó tanítód, aki segíteni tud neked, akkor sokkal könnyebb dolgod van. And who's the best teacher? Ki a legjobb tanító? The best teacher is already inside you. A legjobb tanító már ott rejlik benned. It's your soul. A lelked az. And the soul is the part of ourselves which is connected to God, to the divine. A lélek az a rész bennünk, ami kapcsolatban áll Istennel, a forrással. But usually we don't have access to that reality. De általában ehhez a valósághoz nincsen hozzáférésünk. We are stuck here most of the time. Meg vagyunk ragadva a fejünkben. And because of that we get very confused. Ezért általában zavaros dolgaink vannak. But we connect to the heart, we find the soul, and the soul has all the answers. De ha kapcsolatba tudunk lépni a szívünkkel, akkor megtaláljuk a lelket, és a léleknek megvan már mindenre a válasza. But to make that connection happen, usually you have the help of a teacher. De ahhoz, hogy ezt a kapcsolatot létre tudjad hozni, ahhoz általában szükséged van egy tanítóra. So, in my case, I found my teacher, Sri Chinmoy, many years ago. Az én esetemben tanítómat, Sri Chinmoy, sok-sok évvel ezelőtt találtam meg. And he's been helping me every day for all those years to find this inner reality.
És mindezen évek során minden egyes nap segített nekem, hogy ezeket a belső valóságokat megtaláljam. So the real teacher, someone like Sri Chinmoy, he just connects you to your highest source, to your divine source. Tehát az igazi tanítók, mint amilyen Sri Chinmoy is, nem tesz mást, mint hogy összekapcsol téged a saját belső forrásoddal. So finding your teacher is the first task. This is something Buddha was telling his students. Once you find your teacher, you already have a lot of help. Tehát az első dolog, hogy megtaláld a tanítódat, ahogy ezt Buddha is tanította. Ha ráleltél a tanítódra, akkor már hatalmas segítségben részesülsz. The second thing he said was Dhammam Sharanam Gacchami, which means to find the Dharma, to follow Dharma. A második, amit mondott, Dharmam Sharanam Gacchami, tehát hogy a Dharmát kövessük. And Dharma means the code of life, some things that you follow that make your life easier in terms of spirituality. A Dharma pedig az élet kódját, törvénykönyvét jelenti. Valami, amit ha követsz, akkor ez megkönnyíti a spiritualitásodat. For example, what you eat plays a role. Például szerepet játszik az, hogy mit eszel. If you want to have a good spiritual experience, you might find that being a vegetarian does really help. Hogyha szeretnél jó spirituális tapasztalatokat, akkor valószínűleg úgy fogod találni, hogy segít, hogyha vegetáriánus módon étkezel. And in fact, this is something also that Buddha mentioned to his students. So if you go to China or Japan, all the Buddhist temples give you very good vegetarian food. És ez is egy olyan dolog, amit Buddha tanított a tanítványainak, úgyhogy ha elmentek Kínába vagy Japánba, a buddhista templomokban mindenütt nagyon finom vegetáriás ételeket szolgálnak fel. And the reason is that whatever we eat something, we also bringing some kind of energy into your system. Ez azért van, mert bármit eszel, azzal egyfajta energiát viszel a szervezetedbe. And once you eat meat, it has a very dense, very heavy energy. Mert hogyha húst eszel, annak egy nagyon sűrű, nehéz energiája van. And you bring into your body the energies of the animal, which are restlessness, aggression, impurity. És a szervezetedbe viszed az állatoknak a tulajdonságait, a nyughatatlanságot, az agresszivitást, a tisztátalanságot. And if you look at our consciousness, we try to raise our consciousness, which means we leave the animal in us behind and we try to be more divine. És hogyha megfigyeljük ezt a folyamatot, akkor szeretnénk a tudatunkat emelni. Tehát megpróbáljuk a bennünk rejlő állatit hátrahagyni, és az isteni felé közeledni. Right now we are in between. We are not fully animal, but you're not divine yet. We are somewhere along this journey. Most valahol félúton járunk. Nem vagyunk már igazán állatok, de igazán isteniek sem vagyunk. But if you eat meat, you bring yourself closer to the animal level. De hogyha húst eszünk, avval az állati tudathoz közelítünk. Because you reinforce those energies inside you. Mert újra megidősíted ezeket a fajta energiákat akkor magadban. And if you don't care about meditation, that doesn't mean anything for you. De hogyha nem érdekel a meditáció, akkor ez persze semmit nem jelent számodra. You can eat meat, your life won't be too much different. Nyugodtan akkor ehetsz húst, és ettől az életed nem lesz nagyon különböző. But if you're serious about meditation, that will make a difference. De ha komolyan gondolod a meditációt, akkor a húsevés is számít. And if you don't believe me, just make a test. És ha ezt nem hiszitek el nekem, akkor tegyetek próbát. If you can't stay 1 month without eating any kind of meat, you will feel something too. Hogyha kibírjátok, hogy 1 hónapig semmiféle húst ne egyetek, akkor érezni fogjátok a különbséget. After a few weeks you notice
something in your meditation changes. It becomes easier, it becomes lighter. Tehát néhány hét után változásra áll be a meditációtokba, könnyebb lesz és levegősebb. In my case, I noticed something quite strange. Én valami nagyon furcsa dolgot érzékeltem. Because every day I was driving to college, I was studying university, and the traffic in São Paulo is not like here, it's very crazy. Mentem az egyetemre, vezettem, és hát São Pauloban nem olyan a közlekedés, mint itt, hanem teljesen őrült. So people cut in front of you all the time, they honk their horn, they curse you, it's normal. Más vezetők bevágnak elét, folyton dudálnak, ez ott teljesen megszokott. So even after 20 minutes driving, I would arrive at the university totally exhausted. Úgyhogy mindössze 20 perc vezetés után totálisan kimerültem, értem be az egyetemre. But after those few weeks, after a month without eating meat, I noticed I was coming to university totally relaxed. I didn't even think about the traffic. De miután néhány hete már nem ettem húst, egyszer csak észrevettem, hogy egyáltalán nem fáradok el a vezetéstől, teljesen kipihenten érkezek az egyetemre, és egyáltalán észre se veszem a forgalmat. All that aggressivity, all that tension didn't affect me so much. So I would get there and think, oh my God, I didn't curse anyone, I didn't scream, I didn't shout, I'm so relaxed. Az összes feszültség és az összes agresszivitás nem érintett meg engem. Nem kiáltottam rá senkire, nem dudáltam, tehát teljesen hidegen hagyott ez a dolog. So if you want, you can try that. This is something up to you, but I can tell you this does help. That's why also if you go to India, most of the population is vegetarian for spiritual reasons. Tehát, hogyha nem hiszitek, próbáljátok ki, érdemes. És például, ha Indiába mentek, ott is a lakosságnak a nagy része spirituális okokból vegetáriánus. And the third thing is Sangam Sharananga Chami, which means to be part of the Sangam. Sangam Sharananga Chami, ez a harmadik rész, hogy legyél részese a Sangamnak. And Sangam means the spiritual community, that you don't practice meditation just alone. You find a community of people who also do it. A Sangam pedig a spirituális közösség, ami azt jelenti, hogy nem egyedül meditálsz, hanem találsz egy közösséget, akivel együtt járod ezt az utat. So I mentioned that it's easier if you meditate here together, and this is because of the Sangha. When there's a lot of people practicing together, it becomes much easier, much more powerful. Ahogy mondtam, könnyebb így itt meditálni így együtt, és ez a Sangha miatt van, a közösség miatt, akikkel együtt gyakorolsz. So once this course ends on Friday, we will continue with people who want to meditate together. We will form a group of people and we will keep going in this way. Tehát amikor ennek a 4 alkalmas tanfolyamnak vége lesz, akkor azokkal, akiket ez a dolog komolyan érdekel, tovább is folytatjuk, kialakítunk egy csoportot, és lesznek ilyen közös meditációs alkalmak. So these are the 3 pillars, the 3 things that can really give you a much better result in meditation. Ez az a 3 oszlop, aminek segítségével sokkal jobb eredményeket érhetsz el a meditációban. So the first, to find your teacher, your spiritual guide. Tehát az első, hogy megtaláljad a mesteret, a tanítódat, a spirituális vezetődet. The second, to follow Dharma. A második, hogy kövesd a dharmát. Which are these special regulations. Tehát ezeket a bizonyos szabályrendszert. And each spiritual master will give you a set of principles that you have to follow to have the best result. Minden spirituális mester elmondja azokat az alapelveket, amit követned kell, hogy jó eredményt érhess el. And then finally the Sangha. És a harmadik a Sangha, which is something you're already doing now. Amit már most is csinálunk. And we continue doing the next weeks.
és a következő hetekben is folytatjuk. So this is something very special. If you take this opportunity to learn meditation with those three things, you can go very fast and very quickly reach some results. Tehát ez nagyon különleges lehetőség, hogy ezt a három dolgot felhasználva gyorsan haladhass és hamar eredményeket érhess el. So enough talking, let's practice now. Elég is talán a beszédből, gyakoroljunk. Yesterday we learned a few very simple meditation techniques. We're going to repeat them today for those who were not here yesterday. Tegnap tanultunk néhány nagyon egyszerű meditációs technikát. Meg fogom ismételni azoknak, akik nem voltak itt tegnap. And the technique we learned yesterday was concentration. We look at something very small. A tegnap tanult egyik technika a koncentráció, hogy valami nagyon apró dologra nézünk. And we use the candle flame. We look at the top of the flame. A gyertyalángot használtuk, a gyertyalángnak is a csúcsát. And the goal during the exercise is to slow your mind, to have your mind very quiet, very silent. A gyakorlatnak a lényege pedig az volt, hogy lelassítsuk az elménket, hogy lecsendesítsük és megnyugtassuk. And to slow your mind, you grab a thought. The moment the thought comes to your mind, you grab it and you throw it into the flame. És hogy lelassítod az elmédet, az érkező gondolatot megragadod, és belehajítod a lángba. Or you can imagine the thought is like a cloud that passes through the sky and just goes away. Vagy elképzeled, hogy a gondolat az csak egy felhő, ami keresztül halad az égen, és nem hagy nyomot. And once you find that space that is totally silent, something will come to the fore, which is your heart. És hogyha sikerül megragadnod azt a pillanatot, amikor teljes csend van, akkor a szívedből előjön valami. And we call the heart, but it's actually a plane of consciousness. És ezt most szívnek nevezzük, de ez valójában egy tudati sík. We have the mental plane, which is something we usually live in during the day. Van a mentális sík, ez az, ahol általában napközben élünk. But we also have the spiritual plane, the heart plane. De van egy spirituális sík is, a szívnek a síkja. Which we can also access once we are in complete silence inside the mind. Amihez szintén hozzáférhetünk, hogyha teljes csendet tudunk teremteni az elménkben. And once you reach this plane, the sensation is of freedom, of light, of joy. És ha sikerül erre a síkra jutni, akkor amit megtapasztalunk, az a szabadság, az öröm, a fény. And this is the reality of meditation. És ez a meditációnak a valósága. So with this technique, you clear your mind and slowly you start to develop this connection with your heart, with your soul. Tehát ezzel a technikával megtisztítjuk az elmét, és lassan kialakítjuk ezt a kapcsolatot a szívünkkel és a lelkünkkel. But before you do this, something very important. You have to prepare yourself so you can have a good meditation. De mielőtt ezt a gyakorlatot végezzük, azelőtt föl kell készülnünk, hogy jó meditációnk lehessen. And there are two things you always have to do to start with a good meditation. És két dolog van, amit mindig meg kell tennünk, hogy jó meditációra föl tudjunk készülni. The first thing is to sit correctly. So when you sit down, you have to make sure your spine is straight. Az első dolog, hogy megfelelően egyenesen üljünk, a gerincünk legyen teljesen egyenes. And if you're sitting in a chair, it means sometimes you have to move forward a little bit, so you're not using the backrest, you're not reclining like this. És hogyha széken ülsz, az valószínűleg azt jelenti, hogy egy kicsit előrébb kell húzódnod, hogy ne dőljél neki a támlának. And the second thing is how to breathe in and out correctly. A másik dolog pedig, hogy hogyan kell megfelelően lélegezni. So now we're going to do a little technique we did yesterday also, how to find the right breath for meditation. Úgyhogy most egy technikát fogunk gyakorolni, amit tegnap is csináltunk, hogy kell megfelelően kibelélegezni. Use your imagination and you're going to imagine a little string like this long that is glued to the tip of your nose. It's hanging from the tip of your nose.
Egy kis darab fonalat kell elképzelnünk, ami az orrunk hegyére van ragasztva, és onnan lóg. So you imagine how the string moves as you breathe in and out. Tehát elképzeled, hogy mozog a szál, miközben lélegzel ki és be. When you breathe in, the string moves closer to your body. Ahogy belélegzel, közelebb mozdul az arcodhoz a szál. And when you breathe out, it goes away from your body. És amikor kilélegzel, akkor távolodik. So when you close your eyes, you just visualize the string moving as you breathe in and out. Tehát lehunyod a szemedet, és elképzeled ezt a szálat, ahogy kibeleng. And then you try to make your breath very slow, very silent. És utána megpróbálod a lélegzetedet nagyon lassúvá és csendessé tenni. You make your breath so slow, so gentle that the string does not move anymore. Megpróbálod annyira lassúvá és finommá tenni a lélegzetedet, hogy többet már nem mozduljon meg a szál. And once you find that kind of breath, it means you're ready to start your meditation. És hogyha sikerült megtalálnod ezt a fajta légzést, az azt jelenti, hogy készen állsz a meditációra. Okay, so let's start. We will begin by chanting 3 times the mantra Om together, and then we end also in the same way. Tehát akkor el is kezdjük a gyakorlatot, a gyakorlat kezdetekének és a zárásnak szintén 3-szor elismételjük az Om mantrát. So now let's close our eyes and just visualize the string. Hunyjátok le a szemeteket és képzeljétek el a fonalat. While you're keeping your spine straight, just breathe in and out very peacefully, very silently. A gerinceteket egyenesen tartva, nagyon lassan és csendesen lélegezzetek be és ki. As you breathe in and out, just observe how the string moves. Ahogy be és kilélegzel, figyeld meg, hogyan mozog a szál. Try to make your breath so silent, so gentle that the string does not move anymore. Próbáld meg a lélegzetedet annyira lecsendesíteni és lelassítani, hogy a szál már nem mozduljon meg. Try to make every breath a little deeper, a little softer than the previous one. Próbálj meg minden lélegzetvételt egy kicsit mélyebbé, és egy kicsit lágyabbá tenni, mint az előzőt. Now let us begin by chanting Om 3 times. És kezdjük az Om 3-szori ismétlésével. Now open your eyes and look at the very top of the candle flame. Nyissátok ki a szemeteket, és nézzétek a gyertyaláng csúcsát. At the same time, keep your breath very slow, very deep. Közben figyeljetek rá, hogy a lélegzetetek maradjon nagyon lassú és nagyon mély. During the exercise, nothing else matters, nothing else exists, only the candle flame. A gyakorlat alatt nem számít semmi más, és nem létezik semmi más, csak a gyertyaláng. If any thought comes to your mind, quickly throw it inside the candle flame.
Ha bármi gondolat érkezik az elmédbe, azonnal dob bele a lángba. Or you can imagine that the thought is just a cloud that passes through the sky and disappears without any trace. Vagy képzeld el, hogy a gondolat egy felhő, amely áthalad az égen, és nem hagy nyomot. If you lose your concentration, just get back to the exercise, throwing away the thoughts inside the flame. Hogyha tönkre megy a koncentrációt, közben csak térj vissza a gyakorlathoz, és dobjad a gondolatokat a lángba.
Let us end with 3 times Om. Zárjuk a gyakorlatot 3-szor Ommal. Close your eyes and relax for just 1 minute. Mondjátok le a szemeteket, és csak lazítsatok egy percig. And try to feel the peace that you have created with this exercise. És próbáljátok érezni azt a békét, amit a gyakorlattal létrehoztatok. So this is something that you should do every day in the morning. Ez egy olyan gyakorlat, amit kellene minden reggel csinálnotok. And this is the first exercise that you do when you wake up. És ez a gyakorlat, amit rögtön elsőnek kell csinálnotok, mikor fölébredtetek. So before you have breakfast, before you look at your phone, please try to meditate. Tehát mielőtt megreggeliznél, meg mielőtt ránéznél a telefonodra, kérlek próbálj meg meditálni. And then you can also do this before you go to bed, the last thing you do in your day. És lefekvés előtt is megismételheted ezt, utolsó dologként, mielőtt aludni mész. So with this simple exercise, you can start from whatever state you have, and then you can go all the way to the highest state of meditation. Ezzel a gyakorlattal elkezdheted bármilyen szinten tartasz is, és eljuthatsz egészen a meditációnak a magas szintjéig. It looks very simple, very easy, but this exercise is very, very deep. Nagyon egyszerűnek és könnyűnek tűnik, de ez egy nagyon-nagyon mély gyakorlat. And after a while, you start to go deeper into your own self. You start to discover many things about your nature, about who you are. És a gyakorlással fokozatosan egyre mélyebbre merülsz magadba, és egyre inkább felfedezed a valódi természetedet, hogy ki is vagy te igazából. And if you go even deeper, you may find answers for important questions, like what I'm supposed to do with my life. És ha még mélyebbre mész, akkor válaszokat találhatsz nagyon fontos kérdésekre, mint például, hogy mit is kellene kezdenem az életemmel. Why am I alive? Miért élek? What's the goal of my life? Mi az életemnek a célja? These are questions that can only be answers from your inner self, from your soul. Ezek olyan kérdések, amiket csak a belső önvalódból, a lelkedből válaszolhatsz meg. And once you learn how to meditate, you can go deeper inside your heart, inside your soul, and you can get this kind of answers. És hogyha megtanulsz meditálni, akkor egyre mélyebbre mehetsz a szívedbe és a lelkedbe, és megkaphatsz efféle válaszokat. Sri Chinmoy was asked once, what's the difference between prayer and meditation? Sri Chinmoyt egyszer megkérdezték, hogy mi a különbség az ima és a meditáció között.
And he answered, when I pray, I'm saying something, I'm talking, and God is listening to my prayer. És Sri Chinmoy ezt válaszolta, amikor imádkozom, akkor én beszélek, én mondok valamit, Isten pedig hallgatja az imámat. But when I meditate, I become completely silent. De amikor meditálok, akkor teljesen csendben maradok. And then God speaks, and I can listen to his voice. És akkor Isten szól, és én tudom hallgatni az ő hangját. So this is a very good reason to learn meditation. Úgyhogy ez egy nagyon jó indok arra, hogy megtanuljunk meditálni. So this is just one exercise. Tehát ez csak egy gyakorlat. And we will learn a few others during this course. És tanulunk még néhány másikat egy a tanfolyamon. But I still feel this is the most important of all the exercises. De én még mindig úgy érzem, hogy az összes gyakorlat közül ez a legfontosabb. Because inside this exercise you can find lots of different things. Mert ezen a gyakorlaton belül rengeteg különböző dolgot találhatsz. Now let's move to the second exercise. Lépjünk tovább a következő feladatra. This is an exercise that also works with visualization, which means we are using our imagination. A következő gyakorlat is egy vizualizációs gyakorlat, ami azt jelenti, hogy a képzelőerőnket használjuk. And also uses the heart chakra. És szintén a szívcsakrát használja. So the heart chakra is the best place to meditate on. If you want to meditate somewhere in your body, the heart chakra is the best place. És a szívcsakra az a pont, amire a legjobb meditálni. Tehát ha valamelyik testrészedre meditálni akarsz, akkor a szívcsakra a legjobb. Because inside the heart chakra is your essence, is the highest self. Mert a szívcsakrádban található a lényeged, a legfelsőbben valód. This is the doorway into the soul, is in the heart. A szívben található a lélekhez vezető kapu. So it's not the physical heart, which is a little bit to the left, but it's right in the center of your chest. Itt nem a fizikai szívről van szó, ami kicsit bal oldalon található, hanem egészen a mellkas közepén van a spirituális szív. This is where you point when you say me, I, you point here. Ez az a pont, ahol mutatunk, amikor azt mondjuk, hogy én. And for this exercise, we're going to use also our hands in a special position, which we call mudra. Ehhez a gyakorlathoz a kezünket is használni fogjuk, egész különleges tartásokban, amit mudráknak nevezünk. And mudra are hand positions or hand postures that have also special energy meaning. A mudrák olyan kéztartások, amiknek szintén nagyon fontos energetikai jelentése van. So depending how you place your hands during meditation, you can have a different kind of experience. Tehát attól függően, hogy milyen pozícióban tartod a kezedet meditáció közben, különböző tapasztalatokat élhetsz meg. So for this exercise, there are two mudras that you can use. Ehhez a gyakorlathoz két mudrát használhatsz. One of them is to grab the fingers like this from your right hand. Az egyik az, hogy a jobb kezednek az ujjait így összeszorítod. And you place them right in front of your heart chakra. És a szívcsakrád elé helyezed. So this is one possibility. The other one is to bring the two hands together like this. A másik lehetőség, hogy a két kezedet összeteszed így. And then also you place the hands like this in front of your heart chakra. És a két kezedet szintén a szívcsakrád elé helyezed. And this mudra is very popular because it connects something, brings down the energy from above and channels that energy inside the heart chakra. Ez egy nagyon közkedvelt mudra, mert lehozza a fönti energiákat, és mint egy csatorna vezeti egyenest a szívcsakrába. So it's like your hands become like antennas that bring this energy and channel it into the heart. Ilyenkor kezed úgy működik, mint egy antenna, ami föntről lehúzza az energiát, és a szívbe vezeti.
So this is a very powerful way to open the heart and connect to the heart. Tehát ez egy nagyon erőteljes mód arra, hogy megnyissuk a szívet és kapcsolatot alakítsunk ki vele. So this will be a guided meditation, which means I will guide you to the exercise by telling you what to imagine. Ez egy vezetett meditáció lesz, ami azt jelenti, hogy úgy foglak a meditációba vezetni, mondom, hogy mit képzelj el. So the most imagination you have, or the stronger the visualization, the better the results will be. Tehát minél jobb a képzelőerőd, minél erősebben tudsz vizualizálni valamit, annál jobb eredményt érhetsz el. And we will begin by looking at the candle flame, like we did before. Úgy kezdjük majd, hogy a gyertyalángot nézzük, ahogy előzőleg is tettük. But you try to capture all the details of the flame, like if you could take a picture. You see all the details, like the shape, the color, the size of the flame. De most megpróbáljuk megfigyelni a gyertyalánknak minden apró részletét és tulajdonságát, milyen az alakja, a színe, a fénye. So after a few seconds we close our eyes and we project the image in front of us. Egy pár perc után lehunjuk a szemünket, és magunk elé vetítjük a gyertyalánk képét. So like imagine you have a movie screen and you're projecting the candle flame in front of you. Elképzeljük, mintha lenne előttünk egy vetítővászon, és oda vetítjük ki ezt a lángot. And then we will continue with the visualization. I will explain you what you imagine after that. És utána folytatjuk ezt a képzeletgyakorlatot, mindig mondani fogom, hogy mit kell elképzelnetek. Okay, so let's start like before with the spine straight. Kezdjük megint egyenes gerinccel. We just for now close our eyes and visualize the little string. Most egy kis időre hunyd le a szemed, és képzeld el azt a kis fonalat. And as we breathe in and out, you will try to make our breath very slow, very gentle. És ahogy lélegzel, próbálod egészen lecsendesíteni, lelassítani a lélegzetedet. You watch the string moving and you try to make your breath so gentle that the string does not move anymore. Figyeld, ahogy mozog a szál, és próbáld meg annyira lelassítani a légzésedet, hogy a szál már nem mozduljon. Now we begin with Om. Most kezdjük az Ommal. And choose one of the two heart mudras. Most nyisd ki a szemed, és válasszad az egyik említett mudrát. And then look at the candle flame and try to see all the details of the flame. És most nézz a lángra, és próbáld meg látni a láng minden egyes részletét. You pay attention to the color, the shape, the brightness of the flame. Figyeld meg a lángnak a színét, a formáját, a fényességét.
Now you close your eyes and visualize the same flame shining in front of you. Most hunyd le a szemed, és képzeld el ugyanezt a lángot magad előtt. You see the same flame with the same color, the same shape, the same brightness. Ugyanezt a lángot látod, ugyanavval a mérettel, színnel és fényességgel. And now you bring this flame and imagine that is burning inside your heart chakra. Most fogod ezt a lángot, és elképzeled, hogy a szívcsakrádban ég. You visualize this flame shining inside your heart center. Megjeleníted ezt a lángot, ahogy ott ragyog a szívközpontodban. Now imagine that this tiny flame becomes a sphere of golden light, like a little sun. Most elképzeled, hogy ez az apró láng egy fénykömbé változik, mint egy aranyló nap. You visualize this little sun shining with this beautiful golden light inside your heart center. Elképzeled, hogy ez a kis nap gyönyörű aranyló fénnyel ragyog a szívedben. And this sun spreads this golden light to all directions. És ezt az aranyló fényt szétsugározza minden irányban. Feel that every part of your body receives and shines with this beautiful golden light. Érezd, hogy a testednek minden része megkapja ezt a ragyogó aranyló fényt, és ezt sugározza. Now every time you breathe in, imagine that the sun becomes a little bigger. Most minden alkalommal, amikor belélegzel, képzeld el, hogy ez a nap egy kicsit nagyobbra nő. With every breath, the sun grows larger and becomes more powerful. Minden lélegzettel nagyobbra nő ez a nap, és egyre erőteljesebbé válik. As it expands, it shines this light to even further distance, into all directions. Ahogy egyre tágul, folyamatosan nagyobb és nagyobb távolságra sugározza ezt az aranyfényt.
Now feel that this golden light carries within the vibration of unconditional love. It spreads to all directions. Most képzeld el, hogy ez az aranyló nap magában hordozza a feltétel nélküli szeretetet, és ezt sugározza minden irányba. Now every time you breathe out, you feel that this sun becomes a little smaller. Most minden alkalommal, amikor kilélegzel, érezd, hogy ez a nap egy kicsit kisebbé válik. Slowly it goes back to its original size. Lassan összemegy az eredeti méretére. Now it becomes once again a sphere of golden light, a little sun shining inside your heart center. És most újra egy apró fénygömb, egy kis nap, ami a szívközpontodban ragyog. Now try to feel inside the sun the vibration of gratitude. Most próbáld ebben a napban érezni a hálának a rezgését. You can feel gratitude for being able to get in contact with your deeper self, your heart. Hálát érezhetsz azért, hogy képes voltál kapcsolatba lépni mélyebb önvalóddal, a szíveddel. Let us end by chanting Om 3 times. Ismételjük el 3-szor az Omot.
Okay, so two things about this exercise. Két dolgot erről a gyakorlatról. This is a very, very good way also to develop this connection with your heart. Ez is egy nagyon jó módszer arra, hogy kialakítsd ezt a kapcsolatot a szíveddel. And this is like an inner door that you can open little by little. Ez olyan, mint egy belső ajtó, amit apránként ki tudsz nyitni. And the more you open this door, the more you feel of this light that comes from your inner self. És minél jobban ki tudod nyitni az ajtót, annál inkább érzed ezt a belső fényt, ami belőled árad. First you can just see a little gap, a little light coming through. Először csak egy kis részt látsz, egy pici fény kiszűrődik. But once you can open the door completely, you can walk in and enter into the heart. De ha sikerül szélesre tárnod ezt az ajtót, akkor besétálhatsz, beléphetsz a szívedbe. And then it's a very beautiful experience. És ez akkor egy nagyon szép tapasztalat. And the other thing is what you do at the end of the exercise, not just this one, but any exercise. És a másik dolog, amit a gyakorlat végén csinálhatsz, nem csak ennél a gyakorlatnál, mint bármelyik gyakorlatnál. Once you stop your meditation, you may notice you still feel something very good happening. Amikor befejezed a gyakorlatot, akkor érezheted, hogy még mindig valami nagyon jó dolog történik. So which means the meditation is still taking place even though you're not making any effort. Ami azt jelenti, hogy a meditáció még mindig folyik annak ellenére, hogy már semmilyen erőfeszítést nem teszel. And if you remain very peaceful, very quiet, you're still getting the result of this meditation. És hogyha békés és csendes tudsz maradni, akkor még mindig kapod folyamatosan a meditációnak az eredményét. So once you end your meditation, it's important to remain quiet for a little while and just enjoy that peaceful feeling. Tehát amikor a végére érsz a meditációnak, akkor fontos, hogy egy kis ideig még csendben maradj, és élvezd a meditáció gyümölcseit. And let that meditation be absorbed, be assimilated. This is what we call the assimilation period. És engedd, hogy ezt a meditációt magadba szívd, hogy feldolgozz, ezt nevezzük asszimilációnak. And then we focus on the quality of gratitude, which is something extremely powerful. Utána pedig a hálának a minőségére koncentrálunk, ami egy nagyon erőteljes minőség. So Chinmoy mentioned that from all the spiritual qualities, gratitude is the best, is the most powerful. Sri Chinmoy említette, hogy az összes spirituális tulajdonság közül a hála a legerőteljesebb, a legjobb. Because inside gratitude you have peace, you have light, you have progress, you have happiness, everything is inside gratitude. Mert a hálában megtalálható a béke, a haladás, a szépség, mindenféle tulajdonság ott van a hálában. And this is a real secret of spirituality. If you can increase gratitude inside you, you make much faster progress. És ez a spiritualitásnak az egyik nagy titka, hogyha fokozni tudod a háládat, abban sokkal gyorsabb haladást érhetsz el. And there are many things we can be grateful for. És rengeteg dolog van, amiért hálásak lehetünk. So you try to incorporate gratitude into your meditation. You feel you get much better results. Tehát ha megpróbálod a hálát beépíteni a meditációdba, akkor meglátod, hogy sokkal jobb eredményt érsz el. So now we have two different techniques to try at home. Most már van két különböző technika, amit otthon próbálhatsz. You can combine both of them. Össze is vonhatod őket. For example, you can start with a silent meditation for a little bit. Kezdheted először egy kis csendes meditációval. And then you do the visualization. Utána végigcsinálod a vizualizációs gyakorlatot. Or you can do the other way around. You start with the visualization, then you do the meditation. Vagy csinálod fordítva is, hogy először a vizualizációt végzed el, és utána meditálsz. Or you can do meditation in the morning, the visualization in the evening. Vagy végezheted a meditációt reggel, a vizualizációt pedig este.
And then you can see which of them gives you the best results, and then you can also stick with just one of those two techniques. És aztán meglátod, hogy melyik hoz neked jobb eredményt, és akkor lehet, hogy utána már csak azt a technikát gyakorlod. And for those who were not here yesterday, I mentioned that reading spiritual books is an excellent way also to get inspiration. Akik tegnap nem voltak itt, azoknak a kedvére elmondom, hogy a spirituális könyvek olvasása is egy nagyszerű lehetőség arra, hogy inspirációt nyerjünk. And luckily Sri Chinmoy was a very good writer. He wrote many books. Szerencsére Sri Chinmoy nagyon jó író volt, rengeteg könyvet írt. About many very interesting topics about meditation, but also about dreams, about many things. Rengeteg érdekes témáról a meditációval kapcsolatban, de például az álmokról és nagyon sok mindenről. And we have some of those books in the back. És hátul megtalálható jó néhány ilyen könyv. And especially I recommend the book called Meditation, because all the things we are learning here, you will find in that book. Elsősorban a Meditáció című könyvet javaslom, mert minden, amiről itt tanulunk, az megtalálható ebben a könyvben. And it's not because I'm a student of his that I recommend this book, but this is actually a very good book. És nem csak azért ajánlom ezt a könyvet, mert én az ő tanítványa vagyok, hanem mert ez tényleg egy nagyon-nagyon jó könyv. I read books by many authors about meditation, but I think this one is really the best because it covers everything but also gives you many different techniques. There's about 30 different techniques in the book. Számos könyvet olvastam a meditációról különböző szerzőktől, de én mindenképp ezt éreztem a leghasznosabbnak. Többek között azért is, mert sok technikát is leír, legalább 30 technika megtalálható a könyvben. So our next meeting will be on Thursday. A következő találkozónk tehát csütörtökön lesz. So you have 2 days to practice meditation by yourselves. Úgyhogy most van 2 napotok, hogy magatokban gyakoroljátok a meditációt. So next time we meet, I will ask about the homework. Úgyhogy amikor legközelebb találkozunk, megint meg fogom kérdezni, hogy megcsináltátok-e a házi feladatot. And see how many people get the star, which means you made all the meditations. És kíváncsi vagyok, hogy ki kap csillagos ötöst, ami azt jelenti, hogy minden meditációt elvégzett. So now I want to know if you have any questions. Ha van valakinek valami kérdése, most fölteheti. Yes? What to do if we fall asleep during the meditation? Okay, good question. What happens if you fall asleep during meditation? Tehát, hogy mit tegyünk, hogyha meditáció közben elalszunk? Well, the first thing you have to do is to wake up. Hát az első dolog, hogy ébredj fel. Which sounds okay, that's a good advice, but you know, anything that happens during meditation that is not meditation, you take as an obstacle. Alapvetően bármi, ami a meditáció alatt megtörténik és nem meditáció, azt akadálynak kell tekinteni. Which maybe you fall asleep or you feel pain in your back. Ami lehet, hogy elalszol, vagy például megfájdul a hátad. Or you're thinking about the supermarket you have to go to. Vagy arra gondolsz, hogy el kell menjél vásárolni. Those are all obstructions to your meditation. Ezek mind akadályok a meditáció során. And there are 2 things that can happen. One is that you stop at obstruction and you don't go forward. És 2 dolog történhet, vagy megállsz ennél az akadálynál, és nem haladsz előre. So if you fall asleep, you remain asleep, you snore, then the meditation is over. Tehát, hogyha elalszol és alva maradsz, akkor a meditációnak itt vége van. Or if you're thinking about the supermarket, you can make a big list and after 20 minutes meditation is over. Vagy hogyha a bevásárlásra gondolsz, és csinálsz egy hosszú bevásárlólistát, 20 perc után egész biztos, hogy már vége van a meditációnak. But the real attitude is like a hero, you know? Like imagine you're in a battlefield and the enemy comes in front of you. You don't stop. You just go around him, you destroy the enemy, you continue.
De a megfelelő hozzáállás az a hősnek a hozzáállása, aki kint van a csatamezőn, ott áll előtte az ellenség, de nem áll meg, hanem megy tovább, megkerüli, vagy megküzd vele. And the spiritual seeker is a spiritual warrior. You have to have that brave spirit to go forward. A spirituális kereső az egy spirituális harcos, bátor lelke kell legyen, hogy előre tudjon haladni. You're not fighting the outer enemies, you're fighting your inner enemies. Nem a külső ellenségekkel harcolsz, hanem a belső ellenségeiddel. But if you don't conquer your enemies, you never go forward. De ha nem győzöd le az ellenségeidet, akkor soha nem fogsz előre haladni. So falling asleep is one of the enemies. Tehát ha elalszol, az az egyik ellenség. And if you want to surrender to the enemy, say, oh, I'm so tired, maybe sleeping is okay. És hogyha meg akarod adni magad az ellenségnek, azt mondod, hogy jaj, olyan fáradt vagyok, talán rendben van, ha alszom. But the other attitude says, no, I don't need to sleep now, I need to meditate, so go away, I'm meditating now. A másik hozzáállás viszont az, hogy azt mondod, nem, most nincs szükségem az alvásra, most meditálok, menj innen. So always fight for what is the right thing. In this case, is to remain in your meditation. Anything that comes to you, you take it out, you go away, you conquer that. Tehát mindig harcolj a helyes dologért, ami ebben az esetben a meditáció. Ha bármi zavaró dolog jön, akkor küzdjél meg vele, és haladj tovább, meditáljál. Usually, sleep can be conquered in different ways. For example, if you take a shower before meditation, it's very hard to fall asleep. Sok minden dologgal lehet az alvás ellen harcolni, például gyakran segít, hogyha a meditáció előtt lezuhanyozol. And this is something that Sri Chinmoy will recommend us to take a shower before, for example, your morning meditation. Sri Chinmoy is például ezt javasolja, hogy a reggeli meditációd előtt zuhanyozzál le. It also purifies your energy, your consciousness. Ez az energiáidat és a tudatodat is megtisztítja. And the other thing is to keep your spine straight and breathing properly. If you do those two things, it's also very hard to fall asleep. A másik dolog, hogy egyenesen tartsad el a gerincedet, és megfelelően mélyen lélegezzél. Ha ezt a két dolgot megteszed, akkor elég nehéz elaludni. So the right posture also helps you to breathe better. And once you're breathing correctly, you're very energized. You know, not falling asleep. A megfelelő testtartás segít abban, hogy megfelelően lélegezzél, és hogyha a lélegzéssel kellő energiát kapsz, akkor nem fogsz elaludni. So this is a good question. Ez egy nagyon jó kérdés volt. What else? Bármilyen más kérdés? Nekem a meditáció elején mindig elkezd, hogy az arcot viszketni, vagy az orrom. At the beginning of the meditation, I always get an itch on my face or on my nose. An itch? Itch. Oh, yeah, this is like falling asleep, but a little different. Ez olyan dolog, mint az alvás, csak egy picit más formában. You know, there are many things inside us that don't want to meditate, especially our mind. Nagyon sok minden van bennünk, ami nem akar meditálni, de legfőképpen az elmék. And the mind is very clever. Az elme pedig nagyon ravasz. He always finds something to take us out of the meditation. Mindig kitalál valamit, hogy kihúzzon minket a meditációból. Sometimes the supermarket list. Néha a bevásárlólista az. Sometimes say, you really need to itch here. Néha azt mondja, hogy itt nagyon meg kell vakarozni. And say, well, before I didn't have any itch. Now I start to meditate, all those things happen. My back hurts, I feel I want to itch. Érdekes, mert előtte semmi nem viszketett, de ha leülök meditálni, akkor viszket, vagy megfájdul a hátam. So sometimes you just have to say, I won't surrender. I will keep my meditation, and those distractions I'll push away, and they go away after a while. Sokszor semmi más dolgunk nincs, mint egyszerűen csak eltökéltek vagyunk, és azt mondjuk, hogy nem, ezekkel most nem foglalkozunk, most igazán meditálni akarunk. És egy idő után ezek a zavaró hatások, ezek elhagynak minket.
In the beginning, all those things happen, but as you get better with meditation, you realize those things after a while go away. They don't bother you anymore. Kezdetben ezek a dolgok elég gyakran megtörténnek, de ahogy előre haladsz és egyre jobban meditálsz, meglátod, hogy ezek a dolgok már nem fognak zavarni, és távol maradnak tőled. So the mind will try many different tricks. Tehát az elmének számos trükkje van, amit kipróbál majd rajtad. And after a while, it says it doesn't work. I give up. De egy idő után azt mondja, hát ez sem működik, akkor hagyjuk. So don't worry, this is normal in the beginning. Úgyhogy ne aggódj el, ez a kezdetben teljesen normális. One more question? Még egy kérdés? Yes. Fontos-e az, hogy a mellkasból lélegzek, vagy hasi légzés? Is it important if you breathe in your chest or in your stomach? Well, it doesn't really matter so much, but imagine that each breath you have to be very conscious of the breath, the breathing process. Ez annyira nem számít, a fontos az, hogy tudatos legyen a légzésed, tehát figyelj a légzésre, magára a légzés folyamatára. And you concentrate as the air passes through the nostrils. This is important because around the nostrils there are many energy points also. Fontos, hogy arra koncentrálja, hogy a levegő áthalad az orrcimpáidon, mert itt az orrcimpák körül nagyon sok energiapont van. So that's why we visualize the little string also makes you more focused on the process of breathing through the nose, through the nostrils. Ezért is képzeljük el ezt a szálat, mert ez tudatossá teszi azt, hogy a orrunkon keresztül lélegzünk. And once you do it for a few times, you get that kind of rhythm that is very peaceful, very gentle. And then after that, you are in the right breathing pattern. És hogyha ezt párszor gyakorolod, akkor kialakul egyfajta ritmus. És hogyha ez már megvan, akkor ez a megfelelő légzés minta. So once you find that proper rhythm, then the breathing will be perfect. Hogyha ezt a megfelelő ritmust megtalálod, akkor tökéletes lesz a légzésed. And if you do it a few times, then you know, before your meditation, you already get to the rhythm automatically. És hogyha néhányszor ezt gyakorlod, akkor egyszerűen megtanulod, és a meditáció előtt automatikusan be fog állni ez a ritmus. So then you will breathe properly. You don't have to focus where the breath is coming from. És akkor megfelelően lélegzel, és nem kell arra koncentrálnod, hogy honnan van ez a légzés. Great, so if you have any more questions, I'll be here for another few minutes. Otherwise, thanks for coming and see you on Thursday. Ha valakinek még van kérdése, akkor még egy pár percig itt vagyok, rendelkezésre állok, különben pedig köszönöm, hogy eljöttetek, és várunk a következő alkalommal. Thank you very much.